Ha érdeklődés egészségének megőrzéséhez, és szeretné tudni, hogyan kell helyesen masszázs, akkor kövesse a masszázs művészete és spa ezen a csatornán. Látod, ez az arcjóga. Vagy ahogy én nevezem, konkrétan, hogy a thai arcjóga vagy a facejóga. Először is, hagyja, hogy a levegőt kiteljesen tartsa vissza a lélegzetét együtt a görcsösség, a lyuk, a végbélnyílás. Akkor próbálja tompítani a szemed, emelje fel a szemöldökét, és tartsa lenyomva a görcsösség, amíg megtudja. Míg tartsa vissza a lélegzetét, ameddig tudok elviselni. Amíg nem tudod elviselni. Ellazítja az izmokat. És kezdjük el, lélegezz lassan, kitölti a tüdőbe. Ez az első alkalommal. Elkezdtem ezt 2 vagy több alkalommal. 3-szor egyenlőségjel 1 szett, ha követed ezt a gyakorlatot a délelőtt folyamán kerek, délután kerek. Este körbe-körbe lefekvés előtt. Legalább 3 set, 1 kör, ez a módszer javítja a vérkeringést. Nedvesítsük, és fenntartani, hogy táplálják be a szemed. De lehet, hogy néhány titkot rejtett. Vagy tippeket a tartalom. Nézd alaposabban.